Sokszor van olyan az életben, hogy egy személyes tragédia indít el valakit egy úton. Ez történt Osváth Istvánné esetében is, aki a Bátaszéki gimnázium tanára volt. 91-ben meghalt a férjem, és itt maradtunk Árván, és nagyon nehéz volt a következő időszak. A második Géza gimnáziumban tanítottam, és ott a kollégáim rengeteget segítettek, mindenféle szempontból, lelkileg, amúgy. Tehát ha kellett, akkor helyettesítettek, nagyon sokat segítettek, ezt mindig szerettem volna visszaadni, de nem lehetett. Akkor másfelé mentem, hogy akkor biztos, hogy másnak kell visszaadnom. Ez volt az egyik, úgy mindig bennem volt, és utána, mivel már ebben a helyzetbe kerültem, hogy gyerekeim miatt, elkezdtem jobban figyelni az iskolában is ezeket a dolgokat. Mindig észrevettem, hogy van az árva gyerekeknél, meg egyéb helyen is anyagi gond, de sosem jött ki. Tehát nem panaszkodtak a gyerekek, és akkor jobban figyeltem. És utána a családon belül is, hogy a fiam egyetemre járt, éreztem azt, hogy évek múlva mindig egyre nagyobb és nagyobb a teher. És akkor végül is mindenféle tapasztalatom volt, nagyon sok jó, nagyon sok volt rossz is, és ebből azt hűrtem le, hogy ennek a rétegnek segíteni kell. Így jött létre a Bátaszéki Árva Gyerekekért közalapítvány, amely a szüleit elvesztő gyerekek tanulásának költségeihez nyújtott, és nyújt azóta is anyagi támogatást. Megkerestem a Bátaszéki önkormányzatot, azt hiszem, hogy a jegyzőt vagy alpolgármestert már nem tudom pontosan megmondani, elmondtam a határozott elképzelésemet, ez 95-ben volt, hogy csak ezt a réteget szeretném, ha támogatna ez az alapítvány, és csak a tanulmányaikban. 96 tavaszán, harmadik hónapban az önkormányzat megalapította az alapítványt. Az alapítvány azt érte el, hogy most tavaly volt a 25. éve, 96-tól, hogy elkezdődött. Gyűjtöttük az összeget, hogy adhassunk a gyerekeknek, pályázat alapján adtunk pénzt, és ebből az időszakból 2019-ig összesen 19 évig támogattuk a gyerekeket, de már a vezetésem alatt, és a 19 év alatt 31 gyereket támogattunk. A támogatások odaítélése minden esetben pályázat alapján történik. A szervezet fennállása óta 3,3 millió forintot osztott szét az árván maradt gyerekek között. Az alapítványba tettek magánszemélyek és az 1%. Az 1% is szépen folyamatosan nőtt, a legnagyobb összeg a tavalyi évben jött meg a 2019-es év eredménye alapján, tehát én azt hűröm le, hogy ez az alapítványnak igenis van jogosultság, erre szükség van. Osváth Istvánné ma már átadta az irányítást. Természetes módon olyan ember vette kezébe a szervezet vezetését, aki maga is átélte, milyen a szülő elvesztése. Kétszeresen érintett vagyok ugye az árvaság miatt. Én 99-ben elveszítettem az édesapámat, 16 éves voltam, és úgy, ahogy a Lila néni is mondta, hogy én is az elsők között voltam, aki mikor az alapítvány megalakult, és megláttam, hogy lehet pályázni tanulmányokra, akár nyelvvizsgára is összegre, akkor beadtuk én is, öcsém is a pályázatot. Én amióta dolgozom, azóta minden egyes évben az adom 1%-át az alapítványnak adományozom, úgymond, és tavalyi évben, amikor a polgármester megkeresett ezzel, hogy elvállalnám-e ugye az alapítványnak az elnöki pozícióját, akkor egyrészt nagyon örültem, és megtisztelőnek tartottam azt, hogy rám gondoltak. Sajnos vannak, voltak is, és vannak is, sajnos ma is félárvák, árva gyermekek itt Bátaszéken. Ugyanolyan fontos az a cél, hogy segítsük őket, igaz, hogy egy évben egyszer, de az a boldogság, amikor megkapják azt az összeget, amire ugye pályázatot benyújtanak, hogy nekik ez mekkora segítség, hogy le tudnak venni egy kis terhet egy szülőről, ugye, mert azért árva, mert meghalnak a gyermek szülei. Ez annyira őket is boldoggá teszi, de én ugye tavalyi évben tapasztaltam ezt először, hogy mennyire hálásak
hogy működik ez az alapítvány. Minden kérvény nem rózsás helyzetről tájékoztatott, hanem nagyon is olyan helyzetről, ahol szükség van a támogatásra. Most a támogatott összegek az évek folyamán nőttek, most már 60, 70, 90 volt, aki 100-at is kapott. Kezdetben persze sokkal kevesebbet, mert kisebb összegek voltak. Ez arra volt jó, hogy hiányt pótoljon, tehát volt, akinek utazásra, költségre, könyvekre, ruhára, bármire. És néhány példát elmondanék, tehát néha nagyon-nagyon szomorú helyzet volt, mert beteg édesanya, munkanélküli édesanya, alap minimálbéren dolgozó édesanya, meg több testvér. Tehát, és volt olyan is, akinek meghalt az egyik szülője, a másik nem foglalkozott vele, maradt a nagymamára, tehát nem bírtak volna fönnmaradni. Igaz, hogy nem nagy összeg, de segítség.